Törlésnek a menete. Pilóta, ha ezeket az ellenőrzéseket magában végigmondta és meggyőződött róla, hogy minden rendben van, akkor a csörlőkezelő indulás előtt megkezd egy pilóta kész, akkor egy határozott fejbólintással vagy egy igennel, de általában jó a fejbólintás, mert ha nem hallom, akkor látom. Igen. Akkor tudomásul vette a pilóta, vagy a csörlőkezelő, vagy a pilóta lecsekkolta a szélirányt, az összes mindent, ő neki megfelel az időjárási körülmény és a felszállás a repülésre. Elindul az autó, elindulásnál érezhetsz egy olyat, hogy egy kicsit így meghúz a kötél, nem kell elindulni, csak amikor a csörlőkezelő int a kezével, hogy jöhet. Hogyha a csörlés megkezdődött, ellentétben a hegyi starttal nem fékezzük meg az ernyőt, hanem a húzóerővel hagyott, hogy húzzala. Nem fékezünk bele, mert csörlés közben nagy állásszögön van az ernyő, érzékenyebb a fékre, ugye? Nagyobb állásszöghöz kisebb sebesség tartozik. Hogyha elfékezem az ernyőt, akkor mögé megy. Nagyon-nagyon fontos, nagyon figyelni kell. Következő, ha az autó tőlem elmegy balra, az azt jelenti, tehát balra, az azt jelenti, hogy én jobbra repülök. Nekem balra átrakom a lábam, a bal lábamon átrakom a jobb lábamat, testtel próbálok dőlni, kerülni vissza, ha nem, akkor fékkel. Elérem, hogy vissza a csörlési vonalat, visszaülök, visszaengedem a féket, de még túl fogok menni egy kicsit, jobb fékkel korrigálom az irányom, ha beálltam középre, föl a fék és hagyom a húzzalat. Csörlésnek a végét a pálya vége általában jelenti, vagy ha megáll az autó. Nagyon-nagyon fontos az, hogy arra számolni kell, hogy az autó bármikor megállhat, elromolhat, csörlés megkezdése után 2 méteren is előfordulhat, hogy az autó megtorpan, nem tud menni, akkor készülök rá úgy, mintha rendesen siklásban vagyok, hogy leszállok, fékezem az ernyőt, lelépek, de ha a csörlőkötél még rajtam van, és húz közben folyamatosan, nem gyorsan, de húz, nem ülök le a földre, hanem futok, mint próbálnék, és megint a húzó. Annyi kellett volna sajnos, hogy hamarabb kiül. Én nem tudtam kiülni, mert szoros volt nagyon. Nagyobb szélbe, még nagyobb szélbe, még nagyobb felület, fék elfelejt, és jó nagy felületen érjen, annál jobban tesz. Ha visszaemel, figyelni kell arra, hogy visszaemel. Ha visszaemel, megint az és csak ötletet már, akkor el tudod húzni. Próbáltam kicsúszni, csak szoros volt a combheveder, nem tudtam kicsúszni. Meg amit Tomi is biztos mondta nektek is, hogy futás. Ilyet ne is csak is ugrok egyből. Látom, hogy nálunk is a régiek csinálják, de én utálom, mert nem szeretem. A partonnak kötő, saját magával. Utas is van ilyen, de nem. Nem szeretem beleugrom. Fusson, mert ha szakad, akkor szakad. Jó? Jól lement a színre. A leoldás az mindig ezért mondta neked, hogy arra megyünk, arra. De volt olyan, hogy egész nap kergettük a szeret. Nagyon kitört oldalra, és már nem tudom megoldani. Mondta, a déltől felszakadozik a felhőzet. Szólok, hogy oldjál le, leoldasz. Egy jobbra kitört ernyőnél mire készülök, ha a húzóerő megszűnik, vissza fogok lendülni az ernyővel, egy kicsit az ernyő el fog menni balra. Mert kocsi, lehet a kéz miatt a igen, azt mondtam is Tominak, hogy a 1/3 után éreztem egy kicsi ilyen... Az lesz, ha turbulensebb az idő, ha jobban dobál az idő, akkor még jobban fogod érezni, sokan ezt nem szeretik, át kell ugrani ezt, hogy hát ha szilárd, akkor egy kicsit elődébdőlök, azt nézem, hogy mit csináljunk, menjünk. Nekem kényelmetlen nagyon a bőrben, mert olyan hasizomból kellett tartani. Menet is még beleülni. Mehetünk? Combheveder, mellheveder becsatolva, kezet összesen tartom, hevederek jól.